Szép napot minden kedves Facebookos barátunknak! Arra gondoltunk, hogy egy kis videófilm keretében körbeviszünk benneteket virtuálisan a udvarunkon, az árudánkban. Amint látjátok, most már gyakorlatilag teljes üzemmódban üzemelünk. Alakra nyílt formanövények, gömbök, spirálok, sokgömbös növények, törzsesek, hatalmas választékban a kisebbektől a nagyobbakig, olcsóbbtól a kevésbé olcsóbbig. Gyönyörű vegyes összeültetések, ládába összeültetett növények, egynyári növények, muskátlik, évelők, sziklakertiek, kaspós növényekből már legalább például a futópetúnia, amit sokan kerestek, már legalább 20 féle változat. Rózsák, ez amit többen is kérdeztek, az ominózus rózsakapu, ami 2 méter 60 cm magas, az alatt sétálunk át. És akkor itt hátul, ha lesétáltok, eljöttök hozzánk és lesétáltok, akkor itt balkész fele rengeteg sziklakerti növény, évelő, virágzók, kis cserepes örökzöldek. Tuják, ezek is a legkisebb mérettől a egészen magas 150 pluszos növényekig, sövényeknek való gömbtuják, kúszó növények, kicsi gömbök, gyönyörű margarétáink vannak már, törzses rózsák nagy választékban, 10 féle színben, virágföld. Most benézünk egy kicsit a fóliába. Balról a nagy sláger balkonnövényben a nemézia, jobb kéz felül itt a muskátli tenger, ahogy szokott lenni. Kb. 20 féle színben az álló muskátlik, futó muskátjaink is már gyönyörűek, kaspós növények, hát szóval ahogy szokott lenni, már tele a fóliasátor. Nyitva vagyunk ugye minden nap, reggel fél 7-től este 6-ig, és szeretettel várunk benneteket.